Sziasztok! Rajzoljuk le együtt Harry Pottert! Kezdjük a feje megrajzolásával. Egy nagy, ívelt vonalat húzzunk, mint egy félkört. Ebbe rajzoljunk két nagy kört. Ez lesz a szemüvege. Ebbe rajzoljuk meg a szemeit. Folytassuk a haja megrajzolásával. Cikcakkos vonalakat használjunk. Így mi? Fejezzük be a szemüvegét, és rajzoljuk meg a füleit, majd a száját. És ne felejtsük el a homlokára a jelet. Feje alá rajzoljunk egy négyzetet, ez lesz a teste. Rajzoljuk meg a sálját. Egy egyenes vonalat húzunk, és alá egy téglalap kerül. Folytassuk a kezeivel. Az egyikbe kerüljön varázspálca. Végül rajzoljuk meg a lábait. És most színezzük ki. Elkészültünk, ha tetszett, dobj egy lájkot és iratkozz fel a csatornára, és rajzoljunk együtt legközelebb is. Sziasztok!